Ahhoz, hogy létrehozhassunk egy Facebook rajongói oldalt, először is el kell látogatnunk egy tetszőleges rajongói oldalra, és legegyszerűbben innen tudjuk elkezdeni az oldalunk létrehozását. Ugye itt fent a jobb felső sarokban található az oldal létrehozása gomb. Ez abban az esetben igaz, hogyha olyan oldalra látogattunk el, mely nem a sajátunk. Sajátunknál itt az oldal szerkesztése jelenik meg. Rákattintunk erre az oldal létrehozása gombra, többféle lehetőség közül választhatjuk ki, hogy mi egy üzletet vagy egy tetszőleges helyet szeretnénk hozzáadni a Facebookhoz, egy céget, vállalatot vagy valamilyen intézetet, esetleg egy márkát, terméket, egy valamilyen személyiséget, zenekart, valamilyen szórakozási lehetőséget, esetleg valami különleges egyéb az előző kategóriákban nem sorolható dolgot. A választásunk teljesen mindegy, hogy melyikre esünk, a későbbiekben mind a kategóriát, mind egyéb jellemzőket tudunk változtatni. Ugye én most itt kiválasztottam tetszőleges vállalatot, annak egy kategóriáját, és adtam neki egy nevet, elfogadom a feltételeket, majd rákattintok arra, hogy láss hozzá, és az oldalunknak az első verziója meg is jelenik. Itt 3 lépésben felkínálja azt a Facebook egy ilyen gyors talpalóval, hogy az oldalunkat egy kicsit elkészítettebb állapotba hozzuk. Lehetőségünk van vagy weboldalról belinkelni fotót, vagy egy tetszőleges fotót a számítógépünkről feltölteni. Mondjuk kiválasztok egy tetszőleges fotót, ezt persze a későbbiekben majd tetszőleges számban és mértékben tudjuk változtatni. Tovább lépek a 2-es lépésben, lehetőségünk van arra, az ismerősök meghívása gombbal, hogy az a felhasználó, aki létrehozza a rajongói oldalt, az a saját ismerőseit meghívhassa. A dolog annyiban hátrányos, hogy nem üzenetként értesülnek ezen ismerősök arról, hogy ez az oldal létrejött és lájkolhatják, hanem amikor az üzenetek menüben belépnek, akkor itt a jobb oldalon csak egy felhívás látszódik, hogy egy bizonyos ismerősük ajánlotta ezt az oldalt, hogy tekintse meg, illetve lájkolja. Általában viszonylag kevesen kattintanak rá, illetve a következő lehetőség az, hogy különböző rendszerekből, levelező rendszerekből, fájlokból átimportáljuk a névjegyeinket, és akkor egyből nekik el is tudjuk küldeni, hogy elindult az oldalunk. 2 további pipa, egyik ugye értelemszerűen, hogy tetszik az oldal, tehát aki létrehozza, az egyből lájkolja és az oldalt, a másik pedig, hogy megjelenítse azt a saját üzenőfalán, hogy ez az oldal létrejött. Én ezt most kiveszem. Tovább lépünk, a harmadik lépésben pedig alapadatokat adhatunk meg, megadhatjuk a honlapnak a címét, mondjuk www.hu, megadunk egy címet, illetve magunkról írhatunk pár mondatot. Ezen is tovább léptünk, akkor elénk tárul most már a teljes funkcionalitású kezelési felületemben, ugyanúgy látszódnak még a korábban átlépett dolgok, tehát az ismerősök meghívása, a különböző névjegyek hozzáadása és kiértesítése, adhatunk meg egy tetszőleges üzenetet az üzenőfalunkra, amivel indulunk, illetve hozzáadhatjuk a saját weboldalunkhoz a like boxot, a különböző formákban lévő like boxot. Így, hogy kész van az oldalunk, első lépésben érdemes az oldal szerkesztését végrehajtani, az egyes funkciókon végigmenni, és mindent, amit lehetséges kitölteni, beállítani, hogy későbbiekben erre már ne nagyon legyen gondunk. Első pont, hogyha ezt bevipáljuk, akkor egyelőre nem publikálódik az oldalunk, tehát nyugodtan szerkeszthetjük azt anélkül, hogy bárki látna, illetve addig az oldalt tovább tudná osztani, amíg éppen el nem készül. Tehát ha valaki azt szeretné, hogy az ő oldala már csak akkor látszódjon, hogyha az már teljesen tökéletesen kész van, akkor ezt bepipálja, és egészen addig nem látszódik. Persze ezt utána majd ne felejtsük el kivenni a pipát ebből. Különböző lehatárolások meg lehet adni országra,
illetve életkorra való korlátozást. Itt elég vicces kategóriákat is találunk az évkorokon, illetve az évenkénti besoroláson kívül az alkoholfüggőt is megtaláljuk. Következő menüponton be tudjuk állítani azt, hogy amikor valaki az oldalunkra lép, akkor ott az üzenőfalon csak a mi bejegyzéseinket lássa, ez csak az oldalbejegyzés, illetve minden bejegyzést, tehát ebben benne van az is, hogy akik éppen az oldalunkon valamit megosztanak, egy képet, egy linket, vagy bármilyen szöveget írnak, azt mind-mind látszódik a nyitóképnél. Ez azért nem ajánlatos, mert sok olyan különböző programnak a szemétje, beírása, reklámja lehet, ami teljesen szétcsúsztathatja, teleszemetelheti az oldalunkat, célszerű csak az oldal bejegyzéseit megadni, de ugye az oldalon, akit ez érdekel, ott lehetőség van átkattintani és megtekinteni a többi hozzászólást is. Megadhatunk alapértelmezett oldalt, ahol valaki, hogyha az oldalunkra rá talál, akkor megjelenjen alapértelmezett itt az üzenőfal, célszerű beállítani a későbbiekben, hogyha egy üdvözlő képernyőt létrehozunk, hogy azzal kezdjen, arra jussanak azok a felhasználók, akik még nem lájkolták az oldalt. Beállíthatunk különböző korlátozásokat, hogyha ez be van pipálva, akkor a felhasználók tudnak írni és posztolni, és az oldalra tudnak hozzáadni fotót, be tudják taggelni a mi feltöltött fotóinkat, illetve videókat is hozzá tudunk adni. Ez ki saját hozzáállása szerint állíthatja be, hogy mit enged a felhasználóinak. Megadhatunk egy moderációs listát, tehát hogy az adott szavak szerepelnek hozzászólásban, akkor a hozzászólásnak az a része kipontozódik, és megadhatjuk ennek egy súlyozását, hogy ezt mennyire komolyan vesszük, illetve mennyire nagyon figyelje a rendszer. Ugyanitt lehetséges az oldalnak a törlése, és ha erre rákattintunk, akkor az oldal egy ilyen átmeneti állapotba kerül, 14 napig, hogyha nem lépünk be az oldalra, nem kerülünk semmilyen kapcsolatba vele, azután törlődik. Persze a Facebook igyekszik majd különböző üzenetekkel arra sarkalni az egyes felhasználókat, hogy lépjenek be az oldalra, és ha már egyszer belépettek, onnantól kezdve ez a törlés nem érvényes. Első menüponti pont, ugye itt, mivel nem mentettem el a beállításaimat, ezért felkínálja a Facebook azt, hogy el is lépetek, de ha maradok az oldalon, elmentem a változásaimat, akkor ezek nem vesznek el. Az első menüpont a beállítások. Itt két dolgot tudunk beállítani. Az első az, hogy amikor én belépek az oldalra és azon posztolok, akkor mindig az oldalnak a felhasználójaként jelenjek meg, vagy az oldalnak az adminjaként, tehát a személyes profilommal jelenjek meg. Ha be van pipálva, akkor mindig a tetszőleges céges profil neve jelenik meg, mint posztoló, ha ezt kivesszük, akkor pedig a személy, aki létrehozta, az ő nevében tudunk posztolni az oldalra. Illetve megadhatunk e-mailes értesítést is, hogyha bármilyen esemény, hozzászólás, taggelés vagy linkelés az oldalra történik, akkor arról egy megadott e-mail címre értesítést kaphassunk. Alapadatok menüpont értelemszerűen kitöltendő, itt találhatóak meg, amit már korábban említettem, hogy lehet változtatni a kategórián, meg lehet adni egy tetszőleges oldalt, amivel esetleg jóba vagyunk és hozzánk tartozik. Felhasználói nevet tudjuk majd változtatni, ez az úgynevezett szép URL. Ugye az látszódik, hogy itt egy elég hosszú kóddal jelenik meg jelenleg az oldalunk. Ha elérjük a 25 felhasználót és ide kattintunk, akkor be tudunk egy tetszőleges, szép felhasználói nevet adni, amit ugye először is felkínálja a rendszer, hogy ellenőrizzük, hogy van-e ilyen lehetőségünk, van-e erre. Kiírja, hogy szabad, de ugye fontos tudni, hogy ezt a felhasználói nevet, hogyha beállítjuk, akkor már nem tudjuk megváltoztatni, tehát az oldal neve azon nem változtathatunk, a tulajdonjogot nem lehet átruházni, illetve egyéb
ilyen dolgok, hogy eladása, átadása nem lehetséges. Itt ugye ezt az oldalt beállítottunk, és akkor vissza is térhetünk az oldalunkra. Úgy látszik, hogy az új funkciók alapján már nem szükséges, hogy 25 felhasználói nevünk legyen. Oldal szerkesztését ugye tovább folytatjuk alapadatokkal, megadhatjuk a nevet, mikor alapítottuk a céget, különböző elérhetőségi adatokat, magunkról írhatunk küldetéseink, elérdíjaink, termékeink, e-mail cím, telefonszám, honlapot adhatjuk meg, majd ezt elmentve ugrunk vissza a korábbi oldalra. Profilképnél a korábban megadott vagy még meg nem adott képet tölthetünk fel, ugye bármilyen képformátum, tehát legyen az BMP, JPEG, PNG feltölthető, a korlátozás az, hogy maximum 4 MB méretű legyen. Itt szélességkorlátok nincsenek megadva, de nem célszerű túl nagy képet feltölteni, mert ez esetben az automatikus formázással ez torzulhat. Itt megadhatjuk azt is, hogy van rá lehetőség, hogy fényképet készítsünk, tehát mondjuk a webkamerával egy képet létrehozzunk és azt töltsük fel. A bélyegképet szerkeszthetjük, itt két dolgot tudunk megtenni, egyrészt tudjuk mozgatni a négyzeten belül, hogy a képnek melyik részlete látszódjon, illetve hogyha ez egy hosszabb kép, és az egészet szeretnénk látszódni, nem baj az a kisebbe, akkor pedig bepipáljuk azt, hogy az egyes szélekhez igazítsa ezt a képet, és akkor az egész teljes kép látszódni fog ebben a kis bélyegképben. A bélyegkép az, amelyik minden egyes kis hozzászólásnál, posztnál látszódni fog, és itt van lehetőség a kép eltávolítására is. Kiemelt oldalak menüpont, ugye kiemelt oldalaknál megadunk más oldalakat. Ugye egy rajongói profil az oldalakat lájkolhat, hasonló fanpage-eket lájkolhat, viszont személyeket nem jelölhet be. Ugye ez a hátrány a személyes profillal szemben, hogy még a személyes profilnál tetszőleges személyeket jelölhetünk be, addig a céges profilt csak a személyek tudják jelölni, ő maga csak más oldalaknak a céges profiljait tudja belájkolni. Ha ez megtörtént és vannak ilyen oldalaink, akkor itt a kiemelt tetszések hozzáadásánál megadhatjuk, hogy melyikek legyenek azok az oldalak az összes közül, amelyek, hogyha az oldalunkat megnyitjuk, akkor itt a bal alsó részen az oldalainknál látszódjanak, illetve meg lehet adni azt is, hogy az egyes oldal tulajdonosok, itt az oldalnak az adminjai, azok szintén látszódjanak az oldalon. Erőforrások menüpont alatt, ami igazán érdekes, az a hirdetés. Hirdess a Facebookon, itt a Facebooknak a saját hirdető felületével hozhatunk létre különböző hirdetési formákat, legyen ez kattintás alapú, megjelenés alapú, hasonlóan működik a Google AdWords-hoz, tehát licitálni kell, nekünk kell megadni egy bizonyos összeget, hogy ez a hirdetés nekünk mennyit ér meg, és megadhatunk különböző korlátozásokat, legyen az időbeli korlátozás, legyen az pénzbeli korlátozás, megjelenési korlátozás, kattintási korlátozás. Mondd el a rajongóidnak, ugye ez, amit már korábban is említettünk, az, hogy a létrehozó felhasználó a saját ismerőseinek ajánlhatja az oldalt. Használható social plugins, ezek a különböző boxok, illetve olyan plusz dolgok, amiket hogyha a webes oldalunkon elhelyezünk, akkor ezzel promotálhatjuk a Facebookos oldalunkat, lájkolásra, hírek, különböző eseményekkel való részvételre, olvasásra, videók megnézésére sarkalhatjuk őket. Még fontos lehet, hogy aki rendelkezik Twitterrel, az itt össze tudja kötni a Facebookját a Twitter felhasználói nevével, be tudja állítani, éppen ugye itt a személy, ezek vagy a különböző oldalak, kiválasztja, hogy melyiket szeretné hozzákapcsolni, meg kell adni a Twitter felhasználói nevet, és összekötődik, tehát minden, ami ezentúl a Facebook oldalán megjelenik, az automatikusan a Twitteren is meg fog jelenni.
Ugye a másik, amit az erőforrásoknál érdekes lehet, ez a különböző boxoknak a használata. Ugye lehet ez egy sima lájkoló gombnak a beillesztése az oldalunkra, amikor csak egy like, tetszik gombot kapunk, illetve az egy pár embernek a képét, akik már lájkolták az oldalt. A küldés gombot, amikor különböző üzeneteket küldhetünk, Facebook üzeneteket az oldalról, kommentelhetünk bizonyos cikkek, képek, videók alá érdemes betenni. Ez az úgynevezett aktivitás mező, amely a egyes info oldalakon is megtalálható, de az mutatja, hogy melyik ismerőseink, melyik felhasználók milyen kapcsolatba kerültek az oldallal, tehát hogy ott valamit elolvastak, megosztottak, valamit esetleg az oldalra kiposztoltak. Ajánló link, ugye ajánlhatjuk különböző felhasználóknak, különböző cikkeket ajánlhatunk. A like box és a like gomb annyiban különbözik, hogy még az előbbinél csak egy gombot kapunk, a like boxnál pedig egy egész kis dobozt, amiben benne vagy megtalálsz minket a Facebookon, ott a logónk, ott a nevünk, lehet lájkolni az oldalt, és kiír pár embert, ismerőst, akik éppen már lájkolták az oldalt. Különböző egyéb formák, regisztrációs gomb, belépési gomb, hogyha a Facebook felhasználói nevünkkel az oldalra, és megengedjük, hogy belépjenek. Csak egy ilyen kis képes bemutató, hogy kik azok, akik lájkolták az oldalt, illetve egy élő stream, ahol a különböző események, amik éppen a rajongói oldalunkon történnek, ez itt meglátszódik, és egyből hozzá is lehet szólni. De mondjuk, hogyha a likebox-ra rákattintunk, meg kell adni az oldalunkat, a facebook.com-os oldalunkat, meg kell adni különböző szélességi, magassági korlátokat adhatunk, meg megadhatjuk, hogy világos vagy sötét legyen a séma. Megadhatjuk azt, hogy látszódjanak-e a különböző üzenetek, tehát ha valami cikket megosztunk, vagy bárki más valamit ír az oldalra, az látszódjon ebbe a boxban, illetve hogy maga a fejléc az legyen-e, tehát ez a megtalálsz minket a Facebookon rész látszódik-e. Ha ezt beállítottuk, és rákattintunk arra, hogy get code, akkor megkapjuk először egy HTML kódba. Ugye itt is ki lehet választani ezt, hogy melyik legyen az alapértelmezett kezdő oldal. Megkaphatjuk XFBML-be, és megkaphatjuk, ami érdekes, iframe kódba, tehát hogyha iframe használatára alkalmas felületünk van, akkor ezt a kódot csak szimplán kimásoljuk, oda beillesztjük, és ez a likeboxunk már meg is jelenik. Visszatérünk az oldalra, és tovább folytatjuk az oldal szerkesztését. Az adminoknak a beállítása lehetséges. Ugye az oldal rajongóiból jelölhetünk ki adminokat, tehát itt begépelhetjük a nevét, e-mail címét, és őt hozzáadhatjuk adminként, és akkor ő is teljes joggal jogosult az oldalnak a különböző változtatására, szerkesztésére. Alkalmazások alatt jelennek meg azok az ilyen kis plusz hozzáadott programok, alkalmazások, melyekkel az oldalunkat, az oldalunk funkcionalitását bővíthetjük, az oldalunkat egy kicsit felspécizhetjük. Ugye alapból a fénykép, doboz, a hivatkozások, az események, a jegyzetek, illetve a videó box van jelen, de itt jelenik meg minden olyan alkalmazás, tehát legyen az egy hozzáadott egy kezdő oldalgenerátor, legyen az Social Times-os plusz program, amivel képeket, linkeket adhatunk hozzá az oldalhoz, üdvözlőképernyőt hozhatunk létre, vagy egy más programmal különböző YouTube csatornákat, más videónézegetőt, egyéb plusz funkciókat adhatunk hozzá az oldalhoz, az mind itt jelenik meg, és mind itt van lehetőségünk egyrészt a nevének a változtatására, másrészt azon belül különböző változtatásoknak az elvégzésére. A mobil funkció alatt különböző telefonos beállításokon
esetünk túl, tehát lehetőségünk van arra, hogy akár SMS-sel is különböző üzeneteket küldjünk az üzenőfalunkra, illetve képeket is be lehet küldeni akár e-mailben, tehát arra az e-mail címre elküldjük, akkor az megjelenik az oldalunkon. Az Insights, ez a Facebooknak a statisztikai oldala, ugye itt megkezdő nyitó oldalról van szó, ezért itt semmiféle statisztika nem látható. Itt el kell érni egy bizonyos felhasználó számot, hogyha jól emlékszem ez 50, illetve hát azért pár napnak és pár akciónak el kell telnie ahhoz, hogy itt különböző statisztikákat meg tudjuk nézni, de itt ugye meg tudjuk kapni az új kezelések számát, tehát hogy hány új lájkolót szereztünk, hogy összesen hány lájkolónk van, és hogy a hónapban összesen hány aktív felhasználónk volt, itt pedig grafikonon a napi aktív felhasználókat, heti aktív felhasználókat, illetve a havi aktív felhasználóknak a számának a változását tudjuk követni. Az interakciók, ugye az egyes felhasználók milyen interakcióba kerültek az oldalakkal, tehát hányan nézték meg az egyes posztokat, és ahhoz hányan fűztek valami, hogy hányan kerültek vele úgymond kapcsolatba, tehát hányan osztották tovább, hányan lájkolták, hányan szóltak hozzá, tehát milyen volt a visszajelzési arány. Itt ebből a statisztikából heti, havi, vagy akár napi statisztikákra is le tudjuk bontani, és ez alapján tudjuk a különböző hirdetéseket még jobban beállítani. A súgó pedig hát értelemszerűen bármilyen kérdésünk van, bármit nem tudunk, akkor a súgóba belépünk, és remélhetőleg azt meg is kapjuk arra a választ. Leginkább angol nyelven elérhető a súgó, de sok része már magyarul is elérhető. Egész addig, míg bármit az oldalunkon meg nem osztunk, ez a képernyő fog fogadni. Tehát, hogyha ide beírunk egy kis üzenetet, akkor onnantól kezdve már ez fog minket fogadni. Ami fontos, váltani tudunk, hogy éppen a Facebookot személyként, vagy az oldalunként, az oldalunk nevével használjuk. Ugye ez annyival másabb, annyival különbözik, hogy az oldalunkról, hogyha az oldal üzemmódban használjuk, akkor a többi oldalra, amit már lájkoltunk, arra át tudunk menni, illetve tudunk keresni más oldalakat, és azt lájkolni tudjuk, és hogyha ott bármit hozzászólunk, írunk, lájkolunk, akkor az mind-mind az oldalunk nevével, tehát jelen esetben az Infogate BP-vel fog megjelenni, míg hogyha személyes módba lépek át, akkor hogyha bármely másik oldalra átmegyek, akkor az már a személyes névvel fog megjelenni. Értesítések menüpont alatt találjuk meg azokat a jelzéseket, amik az egyes felhasználóktól származnak, tehát hogyha valaki lájkolja az egyes cikkeinket, hogyha valaki lájkolja az oldalunkat, esetleg továbbosztja, akkor mind-mind itt az értesítések alatt láttunk egy számot, és az alatt meg tudjuk nézni, hogy éppen mi történt. Ugye a hirdetésről már volt szó, statisztikáról, és az ismerősök meghívása pedig úgy történik, hogy előjön egy lista, ki tudom választani, hogy akikkel legutóbb valamilyen kapcsolatba kerültem, vagy minden ismerőst, esetleg város szerint, csoport szerint meg tudom határozni őket, bejelölöm, és akkor ha elküldöm, akkor ő arról kap egy értesítést az üzenetek között, itt a jobb felső sarokban, hogy én ajánlottam neki ezt az oldalt, és hogyha gondolja, akkor lájkolja ő is. Amiről esetleg még érdemes beszélni, hogy az állapot mellett fényképet, linket, videót tölthetünk fel, illetve létrehozhatunk kérdéseket is. Megadhatunk egy kérdést, egy tetszőleges kérdést, és megadhatjuk hozzá az egyes lehetőségeket, hogy mit válaszolhatnak rá az egyes felhasználók. Ugye itt, hogyha a különböző oldalról van szó, akkor megadhatjuk azt is, hogy ezt is választhatja. Feltesszük a kérdést, elmentjük, és utána ezt már látszolják, tehát mindenképpen megadhatja, hogy mi. Ha erre rákattintok,
ugye szintén személyek szavazhatnak, akkor itt látszódik, hogy ki szavazott és melyik választatta meg. Ez a szám a lájkolók számát jelenti, meg tudjuk nézni, hogy kik azok, akik éppen lájkolták oldalunkat, illetve egy kicsit később megjelenik alatta még egy szám, az, hogy hányan beszélnek róla, tehát hányan vannak, akik kerültek valamilyen kapcsolatba az oldalunkkal, tehát lájkoltak, megosztottak valamit, továbbosztottak valamit. Itt a kis menüpontban látszódik az összes olyan alkalmazás, amiről ugye az előbb szó volt. Itt látszódnak az alapok, ugye ez a fényképek, videók, események, stb. De lehet betenni, illetve itt látszódnak azok a plusz alkalmazások, amiket mi adunk hozzá. Az első négy, ugye az első, ez a láss hozzá, ez csak addig látszódik, míg egy kicsit nem kezdett el működni az oldalunk, az üzenőfal, info és a ismerősöknek az aktivitása, ez fixen látszódik, így a többit viszont már mozgatni lehet. Tehát ha itt több van, akkor annak a sorrendjét tetszőlegesen meghatározhatjuk. Meg is oszthatjuk az oldalt, hogyha rá kattintunk erre a gombra, hát onnantól kezdve akkor ki írja a személynek, a létrehozónak az oldalára, hogy létrejött egy ilyen oldal, és ezt lájkolni lehet. Ahhoz, hogy az oldalhoz plusz alkalmazásokat adhassunk hozzá, két lehetőségünk van. Az egyik a Facebooknak a fejlesztői felülete, ez a Facebook Developers, amihez hát azért egy alap középszintű programozási, illetve webes tudás szükséges. Másrésztről pedig rendelkezésünkre állnak különböző ingyenes programok, mint például az Involver, amivel különböző füleket adhatunk hozzá az oldalunkhoz, és Social Times-nak az ingyenes felhasználása, amit a Inforába közösök is használnak. Ez a Social Times iframe varázsló program segítségével létrehozhatunk különböző kezdőoldalakat, hozzáadhatunk videót, megválaszthatjuk az ikonját, és egyéb plusz alkalmazások is lehetségesek vele. A első kérdésben megkérdezi, hogy melyik az az oldal, mihez ezt a varázsló alkalmazást hozzá szeretnénk adni. Ugye itt kiválasztjuk az oldalunkat, majd hozzáadjuk az alkalmazást. Ugye alapból létrehozott egy Welcome nevezetű kezdőfelületet. Ugye itt egyelőre, amíg a tartalmat nem szerkesztettük, addig az látszódik, hogy hamarosan feltöltjük az oldal tartalmát. Rákattintunk arra, hogy tartalom szerkesztése, akkor lehetőségünk van egy képet feltölteni, egy képet egy URL-ről belinkelni, lehetőségünk van egy URL-nek, tehát egy weboldalra való átirányítása, illetve annak az oldalnak a beágyazására, és lehetőségünk van a statikus HTML-lel, HTML oldalaknak a beillesztésére. A kép feltöltésénél arra kell figyelni, hogy ez a kép maximum 520 pixel széles lehet, hogyha ennél nagyobbat választunk, akkor alul megjelenik a gördítő sáv, és ez eléggé torzíthatja az oldalt, illetve hát elég csúnyán néz ki. Ugye ez az első rész, ez a nem rajongóknak szóló rész, tehát aki még nem lájkolta az oldalunkat, ő ezt a képet fogja látni. Feltöltjük a képet, tehát ő ezt látja. Lehetőség van viszont, hogy annak, aki már lájkolta az oldalunkat, annak más képet jelenítsük meg. Tehát itt első esetben megadhatunk különböző nyilakat, kattints rá, tetszik-e, ha kíváncsi vagy a híreinkre, eseményeinkre, akkor kattints a like gombra. Még a rajongóknak már egy teljesen más képet választhatunk, tehát például megadhatjuk azt, hogy köszöntünk újra itt az oldalunkon, örülünk, hogy visszalátogattál. Itt is ugyanúgy képekkel, URL-ekkel, illetve statikus HTML-ekkel lehet operálni. Megnézhetjük, hogy az előnézetben hogy néz ki, a rajongói előnézet és a sima
még nem lájkol elnézett, majd ha rákattintunk arra, hogy mentés, akkor ez az oldal beállítódik, és ha visszamegyünk az oldalunkra, és ott megtekintjük a Welcome üdvözlő képernyőt, akkor látjuk, ugye mi még nem lájkoltuk, mi már lájkoltuk, tehát nekünk már a második képernyő fog megjelenni. Aki még nem lájkolta, az pedig ugye a korábbi képet fogja látni. Itt már látszódik, hogy ezt a plusz gombot hozzá is adta a Facebook a menünkhöz, és itt rákattintunk arra, hogy szerkesztés, akkor itt tetszőleges sorrendet változtathatjuk, és innentől kezdve már az oldal szerkesztésénél, tehát hogyha az oldalunk szerkesztésébe belépünk, akkor itt már megadhatjuk azt, hogy melyik legyen a kezdő oldalunk. És az alkalmazásoknál pedig már látszódik is ez a plusz alkalmazás. A beállítások módosításánál át tudjuk nevezni, tehát mondjuk a welcome helyett egy üdvöt tudunk választani, és ha tovább lépünk az alkalmazáshoz, akkor egy szerkesztési lehetőséget kapunk, ugye itt a tartalom szerkesztésére, hogyha rálépünk, akkor a képeket vagy éppen a mögöttes tartalmat tudjuk változtatni. Analitika. Analitika pedig a kis adott plusz alkalmazásunknak a statisztikai mutatója, tehát megnézhetjük az oldalletöltéseket 7, 30, 60 vagy 90 napos montásban, hány látogatónk és hány új rajongónk volt, tehát ebből is egyfajta visszajelzést kaphatunk az oldalunkkal kapcsolatban. Ugye azzal, hogy ezt a plusz alkalmazást használtuk, a like boxnál már megadhatjuk ezt is, ugye amikor a weboldalunkba beágyazott kódba valaki vagy a boxon, vagy a simán a gombon, vagy akár a hírfolyamon rákattint bármilyen történésre, akkor ő ide, erre az oldalra jöjjön. És akkor utána persze majd átléphet az üzenőfalra, megnézheti az információinkat, láthatja a híreinket is. És az oldal szerkesztésénél, ha visszalépünk a szerkesztésbe, akkor itt meg tudjuk adni, hogy már kezdő képernyőnk, ahol a felhasználók, amikor rákattintanak az oldalunkra, akkor az jöjjön be, beállítottuk, és innentől kezdve már ez a kezdő oldal. Ha átlépek egy olyan oldalra, mely kicsit régebb óta működik, ugye akkor láthatjuk, hogy a hírfolyamban itt úgy van beállítva, hogy csak az Info Veszprémnek a posztjai jelenjenek meg, de ha azt szeretnénk, hogy mindenki másé, aki bármit írt az oldalra megjelenjen, akkor erre kattintunk, és hogyha volt ilyen, hogy valaki bármit írt vagy posztolt az oldalunkra, akkor itt megtekinthetjük. Ugye itt látszódik, hogy itt már több menüvel is rendelkezik az oldal, például a YouTube csatorna, mely az Involver program segítségével ágyazható be az oldalunkra. Ez arra van szükségünk, hogy legyen egy saját YouTube csatornánk, illetve ezt az Involver programot hozzáadjuk, illetve ezt a Facebookon feltelepítsük. Úgyhogy ha itt lent ahol rákattintunk az Involverre, akkor bejön az Involvernek a kezdő weboldala, és itt ki tudjuk választani a különböző lehetőségek közül, hogy mit is szeretnénk, ugye mi egy plusz applikációt szeretnénk. Sokféle lehetőségnek a hozzáadására van mód, lehet az egy RSS csatorna, lehet a Twitter csatornánknak, hogyha azt használjuk aktívan, annak a becsatornázása a Facebookra, a YouTube csatornának hozzáadása, hogyha van Flickr képalbumunk, akkor annak a beillesztése, fotógaléria, különböző plusz
gombok és HTML-es felületek, kuponokat adhatunk hozzá. Ami érdekes lehet számunkra, hogy YouTube csatornát adjunk hozzá, vagy ha valakinek olyan mondjuk képgalériája a Flickr-en, és mindent oda tölt, akkor esetleg azt hozzáadjuk. Fontos tudni, hogy alapból az ingyenes változatban csak 2 program adható hozzá, de hogyha hajlandóak vagyunk érte kevesebbet vagy többet fizetni, akkor annál több alkalmazás és annál több funkcionalitású alkalmazást is hozzáadhatunk az oldalhoz. Itt hasonlóan a Social alkalmazáshoz ki kell választani, hogy melyik oldalhoz szeretnénk ezt az applikációt hozzáadni, majd miután megadjuk rá a felhatalmazást, akkor előjön az a felület, ahol a különböző beállításokat megtehetjük. Először is kérni fog egy nevet, egy cégnevet, és kérni fog egy telefonszámot, amivel azonosíthatjuk magunkat, elfogadjuk a felhasználói feltételeket, majd elmentjük. Ezt abban az esetben kéri meg, hogyha az oldalunkon alapból nincs megadva vagy a cégnevünk vagy a telefonszámunk. Itt lehet beállítani magát a csatornát, tehát a YouTube-os felhasználói nevünket megadjuk. Itt fontos, hogy csak a felhasználói névre van szükség. Tehát amit itt a böngésző sávban youtube.com per utáni részen van, tehát csak a per utáni részt kell megadni. Import uploads, ez ugye, hogyha bármit föltöltünk a YouTube-ra, akkor ez megjelenjen itt is, ez értelemszerűen érdemes bepipálni. Ha valamit kedvencelünk, tehát hogyha be vagyunk jelentkezve a YouTube csatornánkra, és ott egy másik tetszőleges videót rákattintunk, hogy ez tetszik, akkor ez is megjelenhet. Lehetőség van arra, hogy a videókra adott kommentek is megjelenjenek, illetve el is lehet bizonyos videókat rejteni, hogy ne látszódjanak. Kérdés, hogy melyik látszódjon először, tehát a legrégebbi, tehát amit úgymond később töltöttünk föl, vagy amit a legkorábban, tehát a legrégebbi videó, illetve hogyha ezt bevipáljuk, akkor az egyes YouTube-on megtett állapotváltozásaink azok megjelenhetnek a Facebook oldalunkon, és megadhatjuk, hogy maximum hány ilyen állapotfrissítés jelenhet meg az oldalunkon. Ha ezt elmentjük, és van is ilyen tényleges csatorna, akkor ez a csatorna megjelenik az oldalunkon, és hasonló formában, mint az Infoveszprémnél elérhetőek lesznek. Ugye első körben nem fog látszódni semmi, de nem töltöttünk föl videót, tehát a régebbi videókat nem hozzá, csak az újakat, tehát amit viszont azután föltöltünk, az mind-mind megjelenik. Lehetőségünk van nem csak ennek a videónak a publikálására, rákattintunk, illetve itt az edittel tudjuk szerkeszteni a beállításainkat, tehát ugyanúgy előjön ez az oldal, amit az alkalmazásoknál már megszokhattunk, különböző beállításokat megtehetjük. Hasonlóan be tudjuk állítani az Involveren a különböző más funkcionalitású alkalmazásokat is, tehát akár a Flickr-nek a képgalériáját, egyéb más képgalériát, Twitter csatornát, stb. Kuponokat, statikus HTML felületeket adhatunk hozzá, tehát például különböző iframe-es kódokat tudunk beilleszteni oldalnak, a weboldalnak, akár a teljes képét, akár egyes részeit, képeket, bármilyen videótartalmat hozzá tudunk adni. Ha kész az oldalunk, akkor onnantól kezdve már nincs más tennivalónk, mint azt napi rendszerességgel látogassuk, és karban tartsuk, hogy az működjön, és folyamatosan látszódjon is. Célszerű bizonyos hozzászólásainkat, megosztásainkat továbbosztani, rákattintva a megosztásra, és akkor ez nem csak az adott rajongói oldalon, hanem a egyes személynek, létrehozónak az oldalán is megjelenik, ezzel is tovább hirdethetjük az oldalt. Korábban szó volt
hogy be tudjuk állítani a kiemelt oldalainkat. Ugye az itt jelenik meg, tehát itt látszódik egy kedvencünk. Doboz, mindig 5 másik oldal jelenik meg, és meg tudjuk határozni, ugye még a videó elején ismertetett módon, hogy melyek legyenek azok, mert lehet, hogy van olyan oldal, ami nagyon fontos, mert nagyon sok felhasználója van, és nagyon sok felhasználót, lájkolót tudunk átcsábítani, viszont nem biztos, hogy szeretnénk, hogy itt a kedvencek között ez megjelenjen. Ugye itt van a lájkolók száma, látszódik, és hogy hányan beszélnek, hányan kerültek különböző kapcsolatba az oldallal. Fönti kis bélyekkép sorban lehetőségünk van arra, más különböző ingyenes alkalmazásokkal megjelenítsünk akár egy összetett képet, 5 részletre bontva, ha pedig ezzel nem kívánunk élni, akkor célszerű valamilyen a cégre specifikus képeket megadni. Most itt jelen esetben egy korábbi feltöltött képből élnek, az egyes képei látszódnak, ha úgy gondoljuk, hogy valamelyik képet nem szeretnénk, hogy ott legyen, vagy éppen bejelöltek rajta, beteggeltek rajta, és nem szeretnénk, hogy ez látszódjon, akkor csak simán ki tudjuk x-elni, fényképen elrejtése, és akkor egy másik kép, vagy egy korábbi kép ugrik vissza. Ugye a fénykép bejelölése úgy lehetséges, hogy kiválasztunk egy képet, és a fénykép megjelölésével rájövünk arra a részre, amit éppen meg szeretnénk jelölni. Beírunk egy nevet, majd a megjelölés befejezésére kattintva megjelöltük, és onnantól kezdve látszik, hogy ezen a képen 2 bejelölt pozíciónk van, 2 bejelölt személyünk van. Lehetőségünk van arra, hogy a létrehozott oldalunkat egy kicsit megreklámozzunk, és különböző hirdetésekkel ezt az oldalt promótáljuk. Ha rámegyünk a Facebooknak a hirdetési funkciójában, akkor ugye első körben kiválasztatjuk, hogy melyik oldalt, vagy milyen alkalmazásunkat szeretnénk meghirdetni. Kiválasztatjuk a formát, ugye értelemszerűen ez Facebook hirdetések lesz. A szponzorált hirdetés, szponzorált történet, itt megadhatjuk, hogy valaki egy bizonyos linket, vagy egy bizonyos tartalmat szponzorál. Itt szintén alapértelmezett a Facebook kiválasztás, a Facebookon szeretnénk hirdetni, ki tudjuk választani, hogy melyik legyen az az oldalunk, ahova aki éppen rákattint a hirdetéshez megjelenjen. Itt megint célszerű a üdvözlő oldalt kiválasztani. A címen néven nem változtathatunk, viszont a szövegtörzs sem változtathatunk, tehát tetszőleges szöveget ide beírhatunk, amit szeretnénk megosztani, és itt az rögtön alul látszódik is. Célszerű ezt úgy összeállítani, hogy ne legyen túl sok információ benne, hogy ez könnyen, röviden érthetően átolvasható legyen. Ha nem tetszik a korábban megadott képünk, akkor egy tetszőlegesen más képet is adhatunk, hogy alapértelmezett a jelenlegi avatarunk, de egy tetszőlegesen más képet is hozzáadhatunk, és akkor az jelenik meg a hirdetésben. Ezután jön a célcsoport meghatározás. Ugye itt különböző korlátokat állíthatunk, tehát lehet az ország, lehet az életkorra, nemre vonatkozó korlátozás, lehet az akár különböző érdeklődési köröket is megadni. Megadhatunk a kapcsolatunkat, tehát hogy milyen kapcsolatban legyen velünk, tehát az bárki lehet, aki még nem lájkolta az adott oldalt, aki már lájkolta az oldalt, vagy tetszőleges más lehetőség van, illetve megadhatjuk azt is, hogy csak azoknak látszódjon, azok legyenek a hirdetésnek a célcsoportjai, akik már olyan embernek az ismerősei, akik lájkolták az Veszprém oldalát jelen esetben. Ugye itt mindig láthatjuk az adott számot, tehát hogyha Magyarország 18 éves életkor mindegyik nem, és olyan még, aki nem lájkolta az Info Veszprém oldalát, egy ilyen beállítást alkalmazunk, méghozzá úgy, hogy az érdeklődési kör az mindegy, hogy férfi vagy nő, mindegy, hogy milyen kapcsolatban van,
és mindegy, hogy milyen tanulmányokat végzett, akkor összesen 2.988.020 személy lehet, de hogyha azt leszűkítem arra, hogy csak olyan, akinek már van olyan ismerős, aki az Infoveszprém oldalát lájkolta, akkor 20.680 személy az elérhetőségi körünk, különböző beállításokat megadhatunk, és ezek után jön maga a kampánynak az összeállítása. Ki tudjuk választani a kampánynak a nevét. Itt már korábban én létrehoztam egy kampányt, tehát azért látszik, hogy Infoveszprém AD1, de hogyha még nem történt ilyen, akkor megadhatunk egy tetszőleges nevet neki, illetve létre is hozhatunk egy új kampányt, új névvel, megadhatunk egy napi költségkeretet, vagy éppen egy lifetime büdzsét, tehát hogy eddig az összegig elmertünk, és akkor amikor ez az összeg elfogyott, akkor onnantól kezdve leáll a hirdetés. Ütemezés, megadhatunk egy ütemtervet, hogy mikor fusson, tehát mondjuk éjszaka ne fusson, csak november 5-én, december 5-éig, és megadhatjuk az időt, hogy bármilyen időintervallumban látszódjon. Ha pedig rákattintunk, hogy mai napra, akkor a mai nappal kezdve indítja. Ha nem, akkor meg változtathatjuk azt, hogy mondjuk csak 6-ától induljon, és a különböző megadott időpontból 12:45-től induljon, és egészen december 5-én 2 óráig fusson. Ár licitáló alapú, lehet megjelenésenként fizetni. Ez annyiban másabb, mint a kattintás alapú, hogy itt minden egyes megjelenés, tehát ha valakinél teljesen mindegy, hogy ő azt a hirdetést megnézi, nem nézi, de megjelenik ez a hirdetés, akkor ezt egynek számolja, és 1000 hirdetésenként, 1000 megjelenésenként számláz egyet, tehát az egy egység, 1000 megjelenés. Tehát, hogyha mi azt akarjuk, hogy 100 egységet akarunk hirdetni, akkor ez 100 000 megjelenésre lesz elegendő. Licitálni kell, ugye ajánlott licitet megad. 27 és 40 forint között itt adhatunk ennél többet, akkor esetleg magasabb frekvenciával jelenünk meg, és adhatunk kevesebbet is, de akkor benne van a lehetősége, hogy kisebb arányban jelenünk meg. Ha pedig kattintásonként fizetünk, akkor mindenki, aki a hirdetésre rákattint, azok után az egy egység, azok után kell fizetni. Tehát ha csak azt a hirdetést megnézi, és az megjelenik 10 milliószor, de csak 5-en kattintanak rá, akkor az 5 egység jelen esetben, hogyha megadjuk, hogy 107 forint, akkor ez 535 forintba fog kerülni. Rákattintunk a hirdetés áttekintésére, megnézhetjük, hogy állítottuk össze a hirdetést. Ugye itt jelez egy hibát, hogy a szöveg nem állhat csak nagybetűkből, és nem tartalmazhat két írásjelet egy sorban. Ha ezt kijavítjuk, át tudjuk tekinteni, és nem adtunk meg kampánynevet sem. Előhozza a hirdetésünket, néz ki, ez a hirdetés neve, egy rövid összefoglaló, és fel is tudjuk adni a megrendelést. Itt, hogyha tovább kattintunk, én ezt most nem adom föl, akkor megadhatjuk, hogy PayPal-lal vagy hitelkártyával szeretnénk levonni, és ez ennek a fizetése úgy történik, hogy vagy a kampány lejárta után, hogyha az mondjuk csak egynapos, párnapos történik, vagy hogyha pedig azt választottunk, hogy egy költségkeret erejéig, amikor az a költségkeret elfogy, akkor történik a fizetés, illetve havi megosztásban vonja le a Facebook az adott összeget. Tehát ha csak napi limitet adunk meg, számláz, és akkor egy hét vagy egy hónap után emeli le a számlánkról az adott összeget a Facebook. Ezt a hirdetést bármikor módosíthatjuk, bármikor leállítjuk, bármikor indíthatunk újat, és bármikor módosíthatunk rajta, tehát egy felületen utána már tudjuk a kampányainkat kezelni,
meg tudjuk nézni, hogy hányan érték el, hány kattintás volt, különböző visszajelzéseket és hasonló statisztikákat kaphatunk mind az oldalról, és ennek megfelelően rugalmasan bármikor, bármilyen időpillanatban ezt módosítani tudjuk. Röviden ennyi lett volna egy Facebook oldal létrehozása, hogyha bárkinek bármilyen ezzel kapcsolatos kérdése van, az keressen az Infoparty Face csoportban, és szívesen segítek neki.